Na, egy kis helyzetjelentés. Ugye megcsináltuk, most már kormányozható az autó. Ugye megcsináltam úgy, hogy a vásárolt közdarab nélkül megkérdezte, hogy milyen vastag a közdarabunk, és akkor összeillesztettük úgy a váltót. Sajnos egy centivel nagyobb, ezért, hogyha a váltót az eredeti helyén akarjuk hagyni, akkor a motor előrébb jön egy centivel. Most, amit a motortartó bakokat megcsináltam, azokat úgymond kezdhetjük újra. De most már újra be van állítva a motor a helyére, és összességében örülök neki, hogy egy kicsit előrébb tudtuk hozni a motort. Így egy picit meg van nyitva ugye a tűzfal a vízcső miatt, de hál' Istennek nem kellett annyira, mint eddig. Amivel még egy kicsit megszívtuk, vagy azt mondom, hogy gondolkodnunk kell. Pont a kormányműnél és a bölcsőnek a találkozásánál van a gyári olajhűtő adapter. Rájöttem arra, hogy a dummy motort ugye betettük az autóba, és egy csomó minden nem volt rá felszerelve, ilyen generátor, önindító, stb. Amit ugye már meséltem, hogy az önindító nem fog elférni. Kiderült, hogy ugye ennek egy ilyen külsőházas olajszűrő adapterje van egy ugye vizes hőcserélővel, és ez pont oda esik, ahol a bölcső és a kormányművünknek van a találkozása. Ezért most azt fogjuk csinálni, vagy hát azt csináltam, hogy egy külső olajszűrő adapter fog a doblemezre rákerülni, és ugye csővel fogjuk összekötni. Azt ugye vásároltunk egy ilyen olcsó átalakítót, ezt majd felrakjuk a doblemezre, itt majd leveszünk egy olajhőfokot vagy egy olajnyomást, azért vettünk ilyet. Ezt a részét nem fogjuk tudni alkalmazni, viszont a fittingeket igen, és ahhoz rajzoltam hozzá egy adaptert, azt mindjárt megmutatom nektek. Szóval nem bonyolítottuk túl a dolgot. Először gondolkodtam azon, hogy a blokkba menetet vágunk, és akkor ugye beletekerjük direktbe a motorba. Viszont aztán gondolkodtam, hogy akkor a oxidáció, meg minden időjárási körülmények ugye úgymond a hátlapját ugye érné, és ezért, hogy esetleg véletlenül eladjuk belőle a motort, vagy visszakerül valami elsőkerekes Fordba, ezért inkább megrajzoltam. Rajzoltunk egy ilyen sima alumínium lapot, 2 darab menettel, amiből majd az AM10-es fittingek kijönnek. Nem egy bonyolult, ezt most itt le fogjuk CNC-ztetni, és akkor ezen a 2 furaton ugye az egyik a kijövő, a másik a bemenő furat, így lesz megoldva az olajzási rendszere. Mindig adódnak problémák, ezt is próbáljuk most megoldani, és akkor hát most várjuk azt, hogy meglegyen majd a CNC és az alkatrészsel, aztán folytatjuk. Még egy dolog van hátra, ami még egy problémát okoz, hogy ugye ennek a Duratec motornak ennek műanyagból van a szívókosara, és ahogy így föl van szerelve, nekünk pont rossz helyre esik, mert itt van a ladának a bölcsője, ezért kell rá csinálnunk egy egyedi szívókosarat, és miután nem acélból van, vásároltam egy másik típusnak a szívókosarát a internetről, ez egy Jettának a szívókosara, nagyjából megegyeznek itt a felfogató pontjai, ez az eredeti, ezt át fogjuk majd hegeszteni, hogy nekünk egy kicsit előrébb essen majd a karterba, de ezzel is még van egy kis problémánk, csak most jelenleg várom, van egy nagyon jó hegesztős barátom, ő hegeszti meg a kartert, hogy ne folyjon. Őt várom, hogy kész legyen vele, és akkor, ha megvan minden, akkor még ezt az egyet megcsináljuk. Csinálunk bele nyilván olajterelőt, ugye a oldalgyorsulások miatt, és akkor elvileg a karterral meg vagyunk. Ha a karter megvan, akkor már viszont bele fog menni az eredeti motorja a helyére. Szóval egyelőre így állunk, és akkor egy kicsit majd bemutatom a versenymotorját a kocsinak. Ugye van egy dummy motorunk, meg van egy éles motorunk. Ezt a 2 motort vásárolt a kedves ügyfelünk, Denis volt a Ivesznek az apukája. Ugye ő egy épített motor, annyiban merül ki az, hogy épített, hogy ugye kovácsolt hajtórúd és dugattyú van benne, a széria főtengellyel. Ez egy rallycross motor volt, azt tudjuk, hogy ugye ő egy egypillangós rendszerrel működött, és így volt 218 lóerő azon a kis 60-as pillangón keresztül. Nyilván ugye a tűzfal felé állna az egy pillangó, ezért azt is beszéltük, hogy ugye a Lada motorral átkerül a hengerenkénti folytószalap, ez a DB-Lass fog átkerülni a motorra. Most fogjuk majd elkezdeni igazából felöltöztetni, és utána ugye nyilván megy be a helyére az éles történet. Ugye van rajta egy könnyített lentkerék, illetve egy
egy versenykuplung lesz majd rajta. Víznyakkal vagyok még elmaradva a másik motornál, azt fogjuk megcsinálni, azt elvileg itt a kipufogó fölött fogjuk elhozni. A szervópumpáját azt le fogjuk szedni, az nem fog rajta maradni, és akkor majd valahogy ennek a szívfeszességét meg ezeket meg ki kell találnom, hogy ez hogy lesz megoldva. A két vezérmű tengely az Catcams benne, azt mondták szeleprugó, egy kicsit portolva van a hengerfeje. Remélhetőleg legalább azt a 218-at fogja tudni, mint egy pillangóval, de hát ha jobb lesz a hengerenkénti folytószeleppel. Azért az általában azért szokott egy ilyen 5-10 lóerőt hozni a motorokon. Elvileg azért már egyre jobban izgulnak a tulajék, mert júliusban elvileg Németországban fog versenyezni a kocsi. Addigra kell kész lennünk, nyomjuk 1000-rel. Legközelebb már szerintem be lesz építve a motor, és a vízrendszerét meg az egyéb dolgokat fogjuk átbeszélni, megcsinálni, akkor majd találkozunk. Kövessetek be minket, lájkoljatok, sziasztok!